Sziasztok, köszöntök mindenkit, én Kovács Attila vagyok, a Bihari Körkép műsorvezetője. A Bihari Körkép egy olyan műsor, amiben találkozhattok helyi hírekkel, turisztikai programajánlókkal, illetve olyan beszélgetésekkel, amik a bihari embereknek szólnak. Mindenkit arra kérek, hogy iratkozzon fel a közösségi média csatornáinkra, kövessen minket a YouTube-on, és hallgasson minket heti rendszerességgel. Köszönöm, hogy meghallgattatok, várok titeket a műsoromban. Hát az első az, hogy megkérdezem, hogy milyen szakaszában jár a menopauzának, illetve milyen tünetei vannak. Külső környezet miatt nem mernek sokan elmenni egy ilyen előadásra, főleg egy kisebb településen. Mentális fókuszú előadásokra szoktam járni, ahol minél több típusú mentális támogatást próbálok megismerni. Klimaximalista coach, akivel együtt végeztük az első csapatból, ők szerepelnek benne, illetve minden szakterületről vannak szakemberek. Nagy szeretettel köszöntelek itt a beszélgetésünkben, és örülök, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Azt gondolom, mai nap egy olyan témára fogunk rátérni, ami nagyon sokakat érinthet, ami egyébként a változókori problémákkal kapcsolatos, és nagyon sok nő van, azt gondolom, akit érintenek ezek a kérdések. Ugye furcsa már ez az alapszituáció, hogy egy férfival kell erről beszélgetned, de én azt gondolom, hogy éppen ez adhatja meg ennek a beszélgetésnek az exkluzivitását, az, hogy mondjuk egy olyan embernek kell ezt elmagyarázni, aki csak itt teljesen kívülállóként lát ezekre a dolgokra rá. Elsőként én egy ilyen kis áttekintő bemutatkozást szeretnék tőled kérni. Mit lehet róla tudni, és milyen kapcsolatod van Berettyóújfaluhoz? Hát, tehát Klabacsek Veres Anita vagyok, Berettyóújfaluban születtem, tehát Tőzsgyörkes újfalui vagyok. Az Arany János Gimnáziumban végeztem még akkor a 4 éves szakközépiskolában egészségügyi szakközepet, illetve utána a 2 éves felnőtt szakápolóit, és ahogy elvégeztem az iskolát, 20 évesen én nagyon hamar férjhez mentem, megszültem az első gyermekemet, és 2,5 éves volt a nagylányom, amikor jött ez a lehetőség, hogy háziorvosi rendelőben elhelyezkedhetem, mint asszisztens ápoló, és ennek már 26 éve. 26 komoly szakmai múlt van. 26 éve dolgozom ápolónőként. Ebből 3 év kihagyás volt, amikor megszületett a második gyermekem. Hát 28 éve élünk házasságban a férjemmel, és a klimaximalista kapcsán még annyi, hogy ez teljesen véletlen jött szembe velem ez a képzés. Kerestem válaszokat önmagammal kapcsolatban is bizonyos elváltozásokra, illetve a munkám és ugye a betegekkel való kapcsolat során rengeteg olyan kérdést kaptam, amire nem tudtam válaszolni, mert ugye a klímaxsal kapcsolatban nem tanítanak meg bennünket semmire. Ugye a klímax, vagy a menopauza, a változókor, akárhoz is nevezzük, ez egy természetes életszakasz, ami előbb-utóbb mindenkit elér, és az általánosan elfogadott, hogy ezt az életszakaszt túl kell élnünk. És én úgy gondolom, hogy nem mindegy, hogy milyen minőségben tudjuk ezt végigvinni, ezt a szakaszt, mert ez egy akár 20 évet felölelő életszakasz is lehet, és ugye, ha nem megfelelően van kezelve, akkor az a hosszú távú szövődményeket fogja rontani a szervezetünkben. Tehát ha nem megfelelően kezelünk, nagyisten van egy évekig tartó hőhullámja, éjszakai berejtékezése valakinek, és nem kap megfelelő kezelést rá, az hosszú távon szívérendszeri következményeket okozhat például. Ez nagyon érdekes dolog egyébként, hogy említettél néhány olyan tünetet, amik ugye talán leggyakrabban jellemzők erre az időszakra, de előtte azért így tegyük tisztába a hallgatóinak, nézőinek, hogy milyen kompetenciákkal rendelkezik egy ilyen coach, akinek ez a szakterülete. Hát tehát a coaching képzés során elsősorban életmód terápiával dolgozunk, tehát táplálkozás, mozgásbeli, mentális támogatást nyújtunk.
végülis a maga a coaching folyamat az egy segítő szándékú beszélgetés, amikor ugye tisztázzuk magát azt a menopauza fogalmát, a szakaszait, az ezzel járó tüneteket, a tünetek hátterében levő okokat, és próbálunk olyan életmódbeli tanácsokat adni, amivel a tünetek súlyosságán tudunk esetleg csökkenteni. Tehát maga ez a coaching folyamat. És ugye a kompetenciánkat, tehát a határainkat mindig betartjuk, mert ha olyan emberrel találkozom, akit látom, hogy a lelki problémái miatt már további szakembert igényel, azt tovább irányítjuk, illetve a endokrinológushoz, nőgyógyászhoz, további szakemberekhez irányítjuk a pácienseinket. Ilyen esetben, amikor valaki elvégez egy ilyen coach képzést, előfeltétel ennek, hogy legyen valamiféle egészségügyi tapasztalata? Nincs előfeltétele, de az a tapasztalat, hogy tehát olyan emberek végzik, akinek valamilyen kapcsolata van, vagy életmódterápiával kapcsolatban, vagy egészségügyi végzettsége, nagyon sok a fitness szakember közöttünk, akik ezzel foglalkoznak, de kimondottan előképzettséget nem igényel az érettségén kívül. Tehát alapvetően lehet az, hogyha valakit érdekel a szakterület, ugye, és van némi érintettsége, és akár akkor nyugodtan bele tud ebbe vágni, és akkor akár önmagának, illetve másoknak is tud segíteni. Így van. Igen. Nagyon érdekes ebből a szempontból, hogy azért neked van egy jelentős egészségügyi múltad, és neked ugye így ezáltal egy nagyobb rálátásod van ezekre az egészségügyi részekre is, ugye emellett az alapképzettség mellett, amit itt szereztél. Ilyen esetekben akkor te felismered, hogy mikor kell már orvoshoz fordulni olyan tünetekkel, amik jelentkezhetnek, ugye? Így van, igen, és nekem ez a személyes véleményem, hogy szerintem szükség lenne valamilyen előképzettségre, valamilyen egészségügyi előképzettségre. Ugye az egy dolog, hogy fel tudjuk sorolni a tüneteket, de fel is kell ismerjük, illetve ahogy mondtad, a tovább utalásokat kell felismernünk. Az egyik része az, a másik pedig azt gondolom, hogy ismernünk kell magának a szervezetnek, a testünknek a működését. És ehhez mindenképpen szükséges egy alap egészségügyi rálátás vagy képzettség. Ez az én személyes tapasztalat, vagy a véleményem, de nem feltétele a képzésnek. Mennyire ritka ez a szakma, vagy ez a szakterületi képviselet ebben a régióban, vagy akár országosan is? Tehát maga a klimaximalista coach képzés, ez az első, ami indult Magyarországon januárban. A Gyöngyösi Szilvia, Sziszó ismertebb néven az ő nevéhez fűződik. Ő is menopauzában lévő nő, aki fitness szakember, több iskolát működtet, fitness szakembereket képez ki, és ő úgy gondolta, hogy ezt levédette, ezt a képzést, és ő csak bizonyos létszámú coach képzését szeretné. Tehát ha elér egy 500 főt a coachok száma, akkor ő ezt szeretné lezárni. Pont azért, és illetve azt is szeretné, hogy ne legyen túltelített a piac, tehát ha egy Beretyújfalu méretű városban ne legyünk 10 például, hanem akkor ő azt lelimitálja, hogy akkor csak 2-3 ember végezheti el ezt a képzést, hogy ne higuljon fel a szakma. Nyilván az a minőségnek a minősége, így van. A dolgait erősíti. Így van. Inkább kevesebb, de minőségi. Legyünk kevesebben, de legyen minőségi. És ő ezért mindent meg is tesz a továbbképzéseken, az utánkövetésen fogja a kezünket, mindenben támogat bennünket. És az a módszertan, amit ott elsajátítottatok, az gyakorlatilag az ő általa kidolgozott. Ez az ő általa kidolgozott módszer, így van. Ezt ő dolgozta ki, ezt a módszert, és le is védette. Nyilván az a legautentikusabb, hogyha valaki saját maga személyesen érintett ebben, és akkor ő tudja azokat, hogy milyen dolgokra kell reflektálni, vagy milyen dolgokat kell ott így van, tehát ő túlment már ezen a szakaszon, ő átélte ezeket a
a tüneteket, minden nehézségén túl van, és akkor mellé téve a szakmai tapasztalatát úgy gondolta, hogy erre nagyon nagy szükség van. A munkád során milyen gyakori az, hogy téged ilyen kérdésekkel keresnek meg ugye a mindennapokban? Hát ugye nem mi minket, hanem elsősorban az orvoshoz fordulnak. Minket inkább az alvás problémák miatt keresnek, ugye, ami nagyon zavaró a hízás miatt, ugye, ami jellemző ebben a korban, a hasi típusú elhízás, a hangulatingadozások, ami nagyon jellemző, és ugye orvos kezében elsősorban gyógyszeres terápia van, azzal tud ő segíteni, és én ezért is gondoltam, hogy az életmód az, ami nagyon sok esetben többet segíthet, tehát megelőzheti a gyógyszeres terápiát. Vagy akár könnyebbé teszi. Vagy akár könnyebbé teszi, így van a tüneteknek az elviselhetőségét. Tehát te ugye egészségügyi szakemberként és coachként azt javaslod, hogy ez a kettő együtt hozza meg az igazi javulást. Így van, tehát ezt csak is holisztikusan érdemes is lehet szerintem kezelni. Mi az a terület szerinted, ami leginkább ebben kiemelt? Tehát melyik az a terület, úgy értem, hogy tünet együttes, ami leginkább jellemző erre az időszakra? De a tünetek tekintetében akár 40-50 tünetről is beszélhetünk, ami ugye nem ismert. Vannak nagyon gyakori tünetek, illetve a klimax több szakaszra bontható. És vannak olyan tünetek, ami magát a menopauzát megelőző időszakra jellemző. Vannak, amelyek kifejezetten már a menopauza bekövetkezte után alakulnak ki, és hát mondok néhány leggyakoribb tünetet, ugye, ami a legismertebb, a hőhullámok, az éjszakai izzadás, a súlygyarapodás, a hangulatingadozás, verejtékezés, nagyon gyakoriak a nőgyógyászati úgynevezett urogenitális panaszok, itt a vizelettartási zavarok, akár az inkontinencia, a libidó csökkenés, a hüvelyszárazság, tehát ezek a tünetek azok, amelyekről nem mernek beszélni a nők, és nem is mernek segítséget kérni, mert sok esetben szégyenként élik meg. Ez nagyon személyes. Nagyon személyes, igen. Illetve a mentális problémák, a depresszió, a hangulatingadozás, a memóriazavarok, ami nagyon gyakori ebben az időszakban, illetve mindenféle autoimmunbetegségek, autoimmun folyamatok felerősödhetnek, kialakulhatnak ilyenkor. Ritka tünetek például a fülviszketés, a szemszárazság, szédülés, tehát nagyon-nagyon változatos tünetek, és mind-mind egyéni. Tehát mind-mind egyénenként változó. Hát ez teljesen azt igényli, hogy konkrétan személyre beszélgesse az ő tüneteiről. A kezelés meg a terápia, én úgy gondolom, hogy mindig személyre szabott. Személyre szabott. Érdekes, hogy ez a rengetegféle tünet, ami fennáll, ez véleményed szerint mindegyik javítható életmódváltással vagy tanácsadással? Hát én úgy gondolom, hogy nagy részük igen. Viszont időben elkezdett életmódváltással. Tehát a legnagyobb probléma az van, hogy akkor fordulnak már csak a nők segítsége, akkor kérnek segítséget, amikor már évek óta benne vannak ezekbe a tünetekben, és akkor már nagyon nehéz segíteni. Ezért is szeretném én például az előadásokon, hogyha minél fiatalabb korosztály is eljönne, mert ugye ha időben elkezdett életmód váltással csökkenthetők, tehát megelőzhetők ezek a tünetek. Be lehet határolni azt az életkort, amikor ez aktuális lehet? Szerintem 30 éves kortól már érdemes elkezdeni. Magát a terápiát, vagy a felkészítést? Nem a terápiát, már magát a felkészülést erre a szakaszra. Tehát már kifejezetten,
Tehát a menopauzáról ma azt mondjuk, hogy 51-52 éves kor, amikor bekövetkezik. Ugye a menopauza az egyetlen nap, akkor beszélünk menopauzáról, amikor, 12 hónapja már nincs menstruáció. Ha azt kimondjuk, hogy ma 12 hónapja volt utoljára menstruációm, akkor most vagyok a menopauzában. A menopauzát megelőző időszak, az a 7-10 év, az a perimenopauza, tehát általában 45 éves kor körül kezdődnek ezek a tünetek, illetve hát ezt is tovább lehet bontani, vannak hamarabb jelentkező menopauzás tünetek, ilyenkor beszélünk korai menopauzáról, ennek több oka lehet, illetve a menopauza bekövetkeztét megelőzően néhány év, azokat megint nevesíthetjük, úgyhogy késői termékeny évek. És akkor a menopauza után következő életszakasz az a posztmenopauza, tehát a menopauza utáni időszak, ami akár 10-15 évig is eltarthat. Tehát ezért van az, hogy akár egy 65 ennyihány éves nőnek is lehetnek még klimaxos tünetei, akár hőhullámok, vagy alvászavar, vagy bármilyen tünet. Hát kijelenthető az, hogy ilyen 30 éves kortól érdemes foglalkozni ezzel. Én úgy gondolom, hogy igen. És hogy látod, tapasztalatod szerint az érdeklődők azok milyen korosztályból érkeznek leginkább? Hát a 40 pluszos korosztály, tehát a 40 feletti. Akik konkrétan akik már a küszöbén vannak, vagy benne vannak. Így van. Illetve akik már a posztmenopauzában vannak, és még mindig küzdenek a meglévő tünetekkel. És mikor lehet azt mondani, hogy ez egy posztmenopauzális időszak már, és egyéni függőségeket jelent, ugye? Tehát mindenkinél más az időszak, de... Más, igen, tehát ez az 51 év, ez az átlag, de ugye ez egyénenként változó. Tehát amikor már nincs menstruáció, több mint egy éve, az már posztmenopauza. És bizonyos tünetek olyankor felerősödhetnek, még inkább felerősödhetnek, amik szépen lassan lecsillapodnak. Milyen olyan kezelésekről tudsz, amit érdemes a coachingban ajánlani? Tudsz olyan dolgot mondani, ugye az étrendváltozásra gondolok itt, vagy néhány konkrét dologra? Tehát itt a táplálkozás, a mozgás, a mentális támogatás, ez a 3 alappillér, én úgy gondolom, amit mindenki tud, ha akar változtatni. Ugye itt a táplálkozás tekintetében én soha nem voltam híve, és nem is vagyok híve semmilyen tiltó diétának. Tehát én mindig azt vallom... Ennek sokan örülnek szerintem. Igen, tehát én mindig azt vallom és vallottam, hogy mindenre szükségünk van. És ez az úgynevezett funkcionális táplálkozásnak ugye az elve, amikor tehát az összes makro-mikrotápanyag, a fehérje, a zsír, a szénhidrát, illetve a mikrotápanyagok, a vitaminok, ásványi anyagoknak a megfelelő aránya és minősége az, ami meghatározza az étkezésünket. A hosszú távon a tiltó diéták nem tarthatók fönt. Tehát itt nem nevesítek semmilyen diétát, de én úgy gondolom, hogy bármilyen makrotápanyagot megvonunk, hosszú távon az nem jó a szervezetnek. Tehát azt egy stresszként fogja a szervezetünk érzékelni, ha valamit elvonunk tőle, hiánybetegségek formájában jelentkeznek. Például, ha nem megfelelő a fehérjebevitelünk, ugye akkor nem megfelelő az izomtömegünk, az izomtömeg kell a csontritkulás megakadályozásához, nem megfelelő a zsírégetésünk, ha nincs megfelelő fehérjebevitelünk. Csak itt mindig a minőségre kell fókuszálni, illetve a mennyiségre. De ez egy külön szakterület, és ez tulajdonképpen a dietetikának az egyik igen, része, a dietetikának vagy a táplálkozási tanácsadásnak a szakterülete, de tehát körvonalakban ez a lényege. Illetve olyan mozgásformát választani, ami az is, én úgy gondolom, hogy mindenkinek személyre szabottan működik a leginkább.
Hogy néz ki egy ilyen tanácsadás? Hogy kell elképzelni, amikor egy páciens megkeres téged, és kér tőled egy ilyen személyes tanácsadást? Az hogy működik nálad? Hát az első ugye, az első az, hogy megkérdezem, hogy milyen szakaszában jár a menopauzának, illetve milyen tünetei vannak, és mik azok a tünetek, amelyek a leginkább zavarják, és leginkább problémát okoznak neki. Ugye van, akinek egyértelműen csak olyan segítségre van szüksége, hogy a hízás miatt szeretne egy személyre szabott diétát összeállítani. Nagyon sok esetben én azt látom, hogy lelki támogatásra szorulnak, tehát nem merik felvállalni, illetve nem merik mondani a környezetnek a tüneteit, és magukban őrlődnek, mindenféle fals dolgot generálnak az agyukban, hogy mi lehet a háttérben, és közben csak annyi, hogy egyszerűen az ösztrogén-progeszterin szint változása miatt megváltoznak az agyi funkciók, megváltozik a hangulatuk, és ezeket a dolgokat egy egyszerű beszélgetés alkalmával is nagyon jól lehet oldani. Tehát több olyan vendégem volt, aki azt mondta, hogy neki elég volt egy beszélgetés, mert tehát próbálom rávilágítani arra, hogy mi az, ami neki probléma, és mi az, amin ő tud változtatni. Tehát, hogy saját maga ismerje fel azt, hogy mi az, ami idáig elvezetett ok, és azon ő hogy tud változtatni. Ebben esetleg tudok neki irányt mutatni, vagy technikákat javasolni, hogy mi az, amivel tud segíteni, illetve föl tudom neki ajánlani, hogy kísérem ezen az úton, és mellette vagyok, és támogatom. Konkrét tanácsot ilyen tekintetben nem adok. Tehát konkrétan személyes találkozókról, illetve online alkalmakról. Igen, tehát a coaching az történhet online, történhet ugye személyes 1:1-es beszélgetésben, illetve csoportos formában. Én a személyest tartom leginkább alkalmasnak ebben a problémakörben, mert akkor mernek jobban megnyílni. Meg egyébként az én elképzelésem szerint ez egy annyira egyedi dolog. Így van, annyira egyedi, hogy csoportosan egy előadás az alkalmas, amikor tart az ember egy előadást, és akkor ott kérdezhetnek, meg végül is az előadáson elmondom a tüneteket, a hormonális hátteret, mi az oka, hogyan tudunk ezen változtatni, életmód tanácsokat tudok adni, de 1:1-es beszélgetésben az sokkal személyesebb. Mennyire gyakori, hogy egy előadás után téged megkeresnek a konkrét problémával? Tehát ott van, amikor így elmondják a tüneteket, és nem jellemző. Nem jellemző. Tehát én még mindig ezt hiányolom, a személyes megkeresést. Ugye van egy oldalam, ahol azért is választottam már ezt a posztírást, mert azt legalább elolvassák. Viszont nincs visszajelzés. Kevés a visszajelzés. És azért gondolod ezt, mert ugye ez annyira személyes téma, hogy azért a bizalmában nem mindenki olyan könnyen avat be. Igen, nehezen nyílnak az emberek. Sokan ugye még a saját családjukkal sem osztják meg ezeket a problémákat, hölgyek. Igen, de én úgy vagyok vele, hogy ha ezzel is tudok segíteni, hogyha én leírom a posztjaimban a tüneteket, a megoldást, és azzal is tudok rajta segíteni, már akkor is boldog vagyok, én akkor is örültem, hogyha nem személyesen keresett meg. Hát tettél azért, hogy tettem azért, hogy így van. Mennyire szükséges egy coachnak egyébként a közösségi médiát használni? Hát nagyon. Ez most már alapvető, ugye? Ez szerintem alapvető. Ez is nekem az egyik problémám, hogy ez ami nekem még nehezen megy. Mert én inkább egy ilyen személyes típusú ember vagyok, aki személyesen szeret az emberekkel beszélgetni. De rajta vagyok az ügyön. Hát ez a 21. század kihívása, és ez kell is. Meg kell vennünk a ritmust. Jó, az érdekelne még, hogy a legutóbbi ilyen alkalom, amiről tudok, az a Vállalkozók Házában Berettyóújfaluban volt, ott egy igen szép számú hallgatóság gyűlt össze. Hogy látod, hogy Berettyóújfalu térségéből jöttek igazándiból az érdeklődők, vagy ez egy ilyen régiós dolog, mert ez egy unikális dolog így a régióban is viharszerte? Berettyóújfalu.
tehát 90% Beretyújfalu volt. Ugye ez volt az ilyen nagyobb előadások közül az első nagy előadásom. Előtte volt egy, mondhatom a település nevét, Mezőpeterden is dolgozunk, tehát ott is mi rendelünk doktor úrral, és 5 ember jelent meg. Pedig nagyon valószínűleg sokkal több embert érint ez a problémakör. Így van. Tehát azt látom, hogy kisebb településen meg még inkább elzárkóznak az emberek, még inkább nem mernek megnyílni, mint egy ilyen nagyobb településen. Hát nyilván a közösség, ott mindenki ismer mindenkit, és ugye ez egy olyan személyes téma, amit azért igen. Az is furcsa, hogyha azt mondják rólad, hogy megjelentél egy ilyenen, és akkor ez problémát jelent. Én azért csodálkoztam, mert ugye engem is ismernek, tehát 25 éve engem is ismernek mindenki, és azért gondoltam, hogy jobban mernek eljönni az előadásra, de nem. Pedig egyébként az egészségügyi problémáikról nagyjából mindenről értesült vagy te. Igen. Veled élték meg azokat az egészségügyi problémákat, és ennek ellenére. Én azt is gondolom, hogy a külső környezet miatt nem mernek sokan elmenni egy ilyen előadásra, főleg egy kisebb településen. Hogy mit mondanak, hogy ő elment rokonok, egy ilyen család, előadásra. vagy a szomszéd. Vagy például, coachingnál is, hogy mit mondanak, hogy ő elment egy ilyen beszélgetésre. Ez valahol hasonló probléma lehet, mint amikor az ember pszichológushoz. Mint amikor pszichológusus, igen. Ugye valaki ezt gyengeségnek tekinti. Igen, hogy nem tudja a saját, illetve szégyenként éri meg ezeket a problémákat vagy tüneteket. Akkor talán lehet azt mondani, hogy elsőként ezt a falat kell lebontani az emberekben, a gondolkodásukban, hogy egy kicsit máshogy tekintsenek. Hogy merjenek őszintén segítséget kérni. Egy ilyen jellegű coachnak, vagy akár egy bármilyen coachnak, mik azok a lépések, amiket fel kell építeni ugye a hitelesség szempontjából. Tehát az ismertség felépítése, gondolom, az nyilvánvalóan alapvető, és akkor ezt követően szakmai fórumokra járni, vagy hasonló dolgokat, ugye? Így van, tehát én igyekszem minél több szakmai konferencián részt venni, ami nem csak a klímaxszal kapcsolatos, hanem a nők egészségével kapcsolatban mentális fókuszú előadásokra szoktam járni, ahol minél több típusú mentális támogatást próbálok megismerni, illetve én azt gondolom, hogy az én nem a külsőm, hanem az én viselkedésem kell, hogy hiteles legyen. Tehát ahogy én élek, ahogy én táplálkozom, ahogy én mozgom, én azt gondolom, hát hogy ez a saját személyeddel képviseled azt a hitelességet. Így van. Én azt gondolom, hogy ez a leginkább hiteles forrás a más szemében. Ez egyértelmű, ugye kihallgat olyan dietetikus, akinek komoly problémái vannak. Így van. Egyébként hogy látod ezt a dolgot, hogy már kezd beépülni a köztudatba, hogy te ezzel foglalkozol, és lehet hozzád fordulni ilyen kérdésekben, vagy ennek még idő kell? Hogy látod ezt? Hát még mindig nem látom, hogy igazán tudnának róla. Reméljük, hogy ez a műsor is hozzájárul ahhoz, hogy minél többen tudjanak róla. Igen. Vagy ha tudnak is, mégsem mernek keresni. Hol lesz a legközelebbi előadás? Ez egy olyan fontos kérdés, amit nekem többen is megkértek arra, hogy többen is, hogy tegyen fel ezt majd neked. Hol lehet téged elérni, hol lehet legközelebb hallgatni az előadásaidat? Nyilván az érdeklődés megvan erre, csak nem biztos, hogy alkalmas időpont mindenkinek, tehát ez így. Igen, tehát mindenképpen tervezek egy nagyobb előadást januárban. Most a karácsony környék időszak miatt nem terveztem be a decemberit, illetve most 2 hétvégén is továbbképzésen leszek Budapesten, tehát ugye akkor meg már közel vannak az ünnepek, de januárban mindenképpen szeretnék legalább egy akkora volumenűt, mint ami volt, illetve szeretnék a későbbiekben szakembereket meghívni az előadásokra, tehát hiteles szakembereket. Itt nem csak orvosokra gondolok, hanem ami a klímaxszal kapcsolatban, meg a nőket érintő témával kapcsolatban több szakterületről bevonni embereket. És még most keresem ezekhez a forrásokat, meg a lehetőségeket. Így van.
így van, így van. De az oldalamon ott rendszeresen teszem ki a posztokat, és bárki megtalálhat. Úgy látod, hogy mennyi ilyen hiteles szakember van országszerte, akár aki ezzel foglalkozik. Beszéltünk, hogy coach nagyon kevés van. De hiteles szakember is kevés van vajon? Szerintem egyre több a hiteles, egyre több a hiteles szakember. Lehet valaki esetleg úgy hiteles ebben a kérdésben, hogy mondjuk akár férfiként, mint nőgyógyász? Abszolút. Abszolút lehet ebben hiteles? Abszolút, abszolút. Sőt, én azt gondolom, hogy ők, akik igazán hitelesek tudnak lenni, például a hormonterápia tekintetében. Ugye a hormonterápia az nagy mumus még mindig Magyarországon, meg világszerte, de én szerintem rájuk lenne több hiteles nőgyógyász, endokrinológusra lenne szükség, aki kimondottan menopauza hormonterápiával foglalkozik. És egyébként itt a mi régiónkban, vagy akár Berettyújfalban mennyire tudsz együttműködni mondjuk a kórházzal, vagy a kórház szakembereivel? Nem kerestem még velük a kapcsolatot. Nem kerestem még velük. Hogy ahogy így nekem átjön, ez egy annyira multidisziplináris szakterület, hogy akár ebbe tényleg dietetikustól kezdve nőgyógyász bárki bevonható, és talán be is kell vonni ebbe a kérdésbe, hogy mindenféle szakkérdésre meg tudj válaszolni. Igen, mindenképpen, tehát pont ezeket a szakembereket szeretném majd az előadásokra meghívni. Nemrégiben láttam, hogy volt egy nagyobb interjú egy női magazinban veled. Erről mesélnél, erről felkérésről? Mondhatom a Persze, magazin abszolút. nevét? Igen. Hát teljesen véletlen módon kaptam a felkérést a Tűsarkakon online női magazinnek a főszerkesztője, a Tóth Kriszta keresett meg az oldalamon keresztül egy messenger üzenetben, hogy keresnek Magyarországon a hiteles klimaxal foglalkozó szakembereket egy újonnan induló cikk sorozattal kapcsolatban, és hajlandó vagyok-e ebben részt venni. Tehát publikálni ezzel kapcsolatban, ugye? Van, ez most jött ki, a napokban kaptuk meg az e-mailt, hogy elkészült a cikksorozat, és ahogy néztem, több klimaximalista coach, akivel együtt végeztük az első csapatból, ők szerepelnek benne, illetve minden szakterületről vannak szakemberek. És akkor azt szeretnék, hogy a későbbiekben ez a szakembergárda adjon információkat az érdeklődőknek. Ebből is látszik egyébként, hogy ez mennyi mindenkit érint. Igen. És talán ez egy olyan felület, amin keresztül ugye lehet jobban kapcsolatot így van szerezni. Igen. Mert tehát az online térben még mindig jobban rákeresnek, ugye bármilyen problémára rákeresnek, mint személyesen. És hogyha ott hiteles információra találnak, az úgy gondolom, hogy már az is nagy segítség. Abszolút. Hát így gondolom azért ilyen területen nagyon kevés olyan információforrás van, mi hitelesnek mondható. Igen. Ugye felmerül a kérdés, hogy mennyire adunk hitelt egy online magazinnak a rovatának, úgymond. De nyilván, hogyha egy olyan szakmaiság áll mögötte, mint a tietek, akár egy orvos, akár egy ilyen coachnak a szaktudása mögött áll, azért ez sokkal biztosabb információforrás hölgyeknek, ugye? Így van. Úgy gondolom, hogy tehát egy ekkora magazin, nem feltételezem azt, hogy befogad bárkit, és bárkinek elfogadja az információit, illetve a tanácsait. Egy szűrőn keresztül engedik ezeket az embereket, akiknek hitelt mernek adni. Igen. És az nyilván akár, hogyha úgy nézzük a te karrieredben is egy olyan lépés, ami ugye egy hitelességet épít. Így van. Nem bízok benne. És akkor úgy látom, hogy nyitott vagy ezekre a megkeresésekre, hogy nekünk is ugye azonnal elfogadta a kívásunkat. Így van. Tehát annyira szeretnék segíteni minél több mindenkinek, hogy minden lehetőséget megragadok minden lehetőséget, ahol meg tudok jelenni, vagy...
Ezt gondolom, hogy kell is. Úgyhogy Igen. nyilván ezekből online tartalmakat is lehet készíteni egészen jól, és akkor ezeket később fel tudod használni, azt gondolom. Olyan kérdésem lenne még esetleg, hogy coachként milyen jövőbeli terveid, céljaid vannak az előadások mellett? Tehát, ahogy mondtam is, tehát nekem a coachinggal hosszú távú terveim, amikor elindult a képzés, nem voltak. De ahogy haladtunk előre a tananyaggal, illetve a tematikával, azt gondoltam, hogy tovább kell ezt adnom. Tehát mindenképpen át kell adnom ezt a tudást, meg a tapasztalatot. És tehát mivel nekem megvan egy alap munkaköröm, azon kívül még hetente 4-szer órákat tartok, aerobikot, pilates órát tartok, tehát eléggé lefedett a munkaidőm, viszont én hajlandó vagyok néhány órát feláldozni hetente. Hát Tehát rugalmas vagyok, akár hétvégén is, tehát úgy osztom a munkaidőmet, vagy úgy osztom az időmet, hogy rugalmasan be tudom osztani. Illetve akár online is, ha arra van szükség. Hát elmondhatjuk, hogy téged bármikor megkereshet. Így van, tehát megtalálhatók az összes elérhetőséggel, megtalálható a felületeken, tehát bármivel keresem. Azt meg azért mondd nekik, hogy melyik az oldal, ahol téged meg találni. Az oldalam neve Változókor természetesen. Tehát egy nagyon egyszerű nevű az oldal, és akkor itt hát heti rendszerességgel, illetve van, amikor hetente 2-szer is írok ki posztokat, és ott a telefonszámom elérhető, az e-mail címem elérhető, tehát bárki kereshet. Ilyen posztoknál egy-egy témakör. Mindig egy-egy adott témát járok körbe. Ugye kezdtem a leggyakoribb tünetek felsorolásával, annak kezelésével, étrendi tanácsokkal, személyes olyan posztokkal, amit én magam készítek el, saját magam eszem, azokról fotókat felteszek, tehát hogy minél hitelesebb legyen. Mentális dolgokról szoktam beszélni. Osztottam meg posztot a tabusított témákról, tehát a szexuális problémákról, a párkapcsolati problémákról. Tehát igyekszem minél színesebben körbejárni a klímaxal járó problémákat. Azt gondolom, hogy így mindenki megtalálja a saját magát érintő kérdésre, bízunk benne a legjobb választ. Így van. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velünk, és köszönöm azt a mélyreható beszélgetést. Bízom benne, hogy nagyon sokan fognak majd érdeklődni azután, és remélem, hogy egy kis hírverést csináltok a következő előadásoknak, úgyhogy akkor januárban találkozhatnak veled Berettyújföldön, ugye? Így van. Köszönöm szépen a lehetőséget. És köszönöm.